Fehér testem fagyban feszül, hajnal körül jegesre hűl. A rókatalp, a nyúlköröm megcsúszik síma bőrömön. De dermedt testem érzi már, hogy egyszer eljön egy sugár. Ezer sugár jön, milliós, dalolni kezdek én, a hó. Ma még erecskét csörgetek, de holnap rönköd görgetek. A vízmosáson szírt közön lerontok, mint zúgó özön. Reszkes te part, hökkenj te gát, száguldok már a síkon át. Tengerré nő folyó, patak, s a vízharangok konganak. Esendő voltam, és beteg, és szálltak fenn a fellegek. Vándoroltak a kék uton, gondolkoztam játékokon, s szóltam, ha én itt elveszek, felhők között felleg leszek. Gyöngyház és rózsaszín hajó, magas szelekben suhanó. Megszólítasz, ne szállj, maradj! Súlyos voltál, most könnyű vagy, de én nem szállok már alább, csak lebegek némán tovább. Oszladozom, foszladozom, halványabbra változom. Árnyékolom a kék eget, és te csak nézel engemet, és én meg foglak tanítani, hogyan kell szerte foszlani. Zengő patakvölgy, szirtes, katlanos, szurdokja fentebb tisztásokra bomlik, a kecske rajtuk kis csapást tapos. Egy régi völgyhöz mély nagyon hasonlít. Ott élt apám. Világa, kis faház, tüdőfeszítő, ősi, fenyves ájer. A társasága, a vakmerő vadász, lompos famunkás és zordon baráber. Úgy este tájt a ház elé kiállt, ha sejtelem kínoszta, bús, halálos. És onnan várta, elszakadt fiát, mikor bocsátja már a láz s a város. Csak várta, míg ruhája és a gyep havasi éghűs harmatával ázott, és aztán újra árva este lett. A völgyben egy olasz harmonikázott. S volt egy karácsony. A havas barak lakói messze kis falukba szálltak, s ő bent, a tornyosuló hó alatt karácsonyfát gyújtott a vad magánynak. Olyankor csend volt, zsibbasztó. Siket. S jeges magányban megfagyott a vére. S a hótengerben szürke kis sziget. Döbbenve gondolt furcsa életére.
deresedem, s apad a testem. Fogy a szó, szerelem, harag. Egy titkos véső, egy szilánk nyit belőlem minden nap farag. Vonásaim, mint régi részkarc, szigorú rajza, élesek. Sokszor úgy érzem, szállni tudnék, olyan karcsús, könnyű leszek. Valaki nyílnak szánt, kivárja, míg még könnyebbre szikkadok. Messze repít a nagy, komor kéz, ha majd sötét íjába fog. Jöttem az erdőszél felől, magamban, dallal, messziről. Friss volt a rét, alig napos, lábam bokáig harmatos. A sűrűség s a rejtelem remete csendje jött velem. Ámultam malmon, várakon, harangszó hangú falvakon. Álltam tetőkön és romon, jártam virágon, s vérnyomon. És kérdeztem. Kosbor, Lilium, messze van-e még a sírom? És kérdeztem, Krisztus, szent hitel, miért van, hogy mégis ölni kell? És a tetőről szállt szavam, az ember csúcsa merre van? Jöttem az erdőszél felől, hoztam a lelkem messziről. Utam és dalom elakadt, sorompót értem, gyárakat. Jaj, erdő nélkül nincs titok. A város zúg, én hallgatok. Nem dalolok, nem kérdezek. Csak néma nagy gyerek leszek. Az arcomon szelíd derű, és a halálom egyszerű. Most értelek meg, réges-régi szó. Más így nem érthet, csak a búcsúzó, ki kedves arcokat lát, s nyugtalan, mert tudja, hogy már nem sok napja van. Carpe diem, jöjj, drága napsugár! Legyen minden napom aranypohár, aranypohárban a szubor legyen, mely fent termett a hervadó hegyen. Olyan bor, melynek alján nincs salak, olyan bor, melytől pesdül az öröm, hogy mondhassam, ha csendes óra jön, s napomnak esti számadása vár. Öregség kincse, szép aranypohár, ma végső cseppedik.
fázom. Miért tagadjam emberek? A szívem is gyökérig dideleg. A tél sötét árnyéka ráterül, s egy hang borzongat néha. Egyedül. És néha megrettent egy látomás, makacs kísérőm lesz. Lidércnyomás. Komor hajón állok, s mint furcsa rém, úszó jégóriás rohan felém. Ha élne, este, csöndesen döcögve kiállana a vén kopott küszöbre, s kemény kezembe lankat jobbot adva, érdeklődő vidámsággal fogadna. Zivatar felhők nem jártak felétek, a pisztrángoknak jó volt a csalétek, a hátizsákod nem sértette válad? Ott fenn a fenyves erdők mit csinálnak? Aztán turista élceken derülve, vacsora váró asztalomhoz ülne. Én meg vidulva ritka tréfa kedvén, legszebb halam a tányérjára tenném. Öregség, bölcs fegyelmezője vérnek, taníts meg, hogy csendemhez csendbe érjek. Ne ingerelj panaszra vagy haragra, hangoskodóból halkics hallgatagra. Ne legyek csacska fecskéhez hasonló. Ritkán hallassam hangom, mint a holló. A közlékenység kútját tömd be bennem, kártaúzi legyek a cella csendben. Csak bukdácsoló patakok csevegnek, folyók a torkolatnál csendesednek. Ments meg zuhatag szájú emberektől, könyvekbe plántált szó rengetegektől. Csak gyökeres szót adj, s közel a véghez egy pátosztalan, kurta szó elég lesz a túlsó partot látó révülésben. Készen vagy rá azt felelni? Készen.
Uram, a két szárnyam nehéz, hozzád emelkedni ma nem mer. Ne bilincselj meg, és ne bánts nagy súlyoddal, a félelemmel. Te nagy völgyedben ne legyek énekre béna, hitre gyáva. Úgy kapaszkodjam kéz beléd, mint kicsi koromban, anyámban. Hívott erőseid dalos lakomáján mindig ne késsem. Kaputtól ne térítsen el utat veszítő szédülésem. Viharszeles mélyed felett meredekedett bízva járjam, sziklafalon hajnalmadár, örömpiros legyen a szárnyam. És hogyha mégis hullanék sugaradban, vagy sűrű hóban, sohasem látott arcodat láthassam egyszer zuhanóban. Csapkodsz fekete szárnyú szél, sorsom zenéje, nyugtalanság. Suhogó kresendóidat rohanásomba félve hallom. Kiáltanék, de hasztalan, zúgásodat túl nem kiáltom. Este párnámig elkísérsz, belesüvöltesz hajnalomba. A templompadba ülsz velem, a zsoltárfénybe árnyat ejtesz. Láz ízedről ma már tudom, a gyermek lázam is te vagy. Előbb vadűző szomjúság, aztán űző a rengetegben. Ki vagy, hogy ilyen véresen sarkattyúzott sírhoz futásom? Prédára ajzott karvaja, bús tollafosztott életemnek? Versebbe dobbant lüktető, hajszolt apáim ritmusából? Lelkemben robbant fellege a kénköves világviharnak? Hagyom, hogy sodrot hömpölygesse lelkem. Viharos kresendóidat rohanásomban félve hallom. S már fáj. Úgy fáj a pillanat. Egyszer megáll kengyelfutásod. Halálba fúlt hajrád felett, mint győztes angyal áll a csend. S nem hallom már a hallgatásod. Ó, nyugtalanság. Nyugtalanság. Thank you.
Ez itt a hervadás tündérvilága. Akartál látni szép halált velem? A bükkös erdő bús elégiája szép, mint a halál és a szerelem. Fától fához remegve száll a sóhaj, közöttük láthatatlan kéz kaszál. Az ágakról a fölrebbent rigóraj tengődni még a holt írtásba száll. Lombját a gaj, nézd, mély kimélve ejti. Holnap szél indul, döntő támadás. Holnap utára minden elfelejti, milyen volt itt a végső lázadás. Mint gyertyacsonkok roppant ravatalnál, tönkök merednek dúltan szerteszét. S a nyár, ez a kilobbant forradal már, vérpadra hajtja szőke szép fejét. Fogy az ösvény, fogy a napfény, hideg árnyék hull a hegyre. Áll mögöttem 50 erdő, 50 évem rengetegje. Torkomig ver csorba szívem, tűz a talpam, seb a térdem, annyi rémtől megfutottam, még a ritkulásig értem. Seb a szívem, seb az arcom, vadtövistől vér az ingem. Aki erdő járni küldött, az ha megismerne engem. Sűrűségen átfutottam, avarának vért is adtam, ami bennem fiatal volt, rohanásban elhulladtam. Szívem szárnya, szemem fénye, kurjantásos fiú kedvem, férfi sorsom mély zenéje, elveszett a rengetegben. Csodaváró esti lázban fekszem itt a ritkulásban, meglazulva, szerte esve, s nincsen, aki megkeresne. Járna értem, mint a hangya, mint a lemminkeinen anyja, addig járna, felkutatna, kicsi mével írt hozatna, varázsszókkal összerakna, úgy siratna, úgy szeretne. Fekszem itt a szürkületben, túl a rétnek nagy a csendje. Zúg mögöttem 50 erdő, 50 évem rengetegje. Lélek, mikor búcsúzva bontja szárnyait, visz magával a földről valamit. Eszmét, melyet világra ő hozott, virágot, melyet ő virágoztatott. Én Istenem, én mit vigyek neked? Nem vihetek én más, csak verseket. Kiválasztok pár útamra valót, a többinél tisztábban dalolót. S ahol ösvénnyel vár az égi rét, zenét hallok majd, felséges zenét. Barátom, aki már előre ment, azt a zenét rég hallja odafent. És ahogy azt a muzsikát hallgatom, azt a keveset rendre hullatom. Az a zene csak vallatja velem, süket sor, nem merem, ezt sem merem. És amikor, uram, hozzád érkezem, könnyű kezem miatt szégyenkezem. A választottakból csak egy maradt,
az, melyben elfogtam egy sugarat. Az, amelyikben elmondtam neked, hogyan szerettem drága földedet. S szólok, csak ennyit hoztam, ó Uram. Ne ítéld meg nagyon szigorúan.